seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy csinálok egy kis tél alávetést. Sokan félreértelmezik, hogy mi is a tél alávetés. A tél alávetés olyan kertészeti eljárást, amikor lehetőségünk van áttelelő, fagyra kevésbé érzékeny növényeket elvetni, akár palántázási célból, de fogyasztási célból is lehet természetesen. Én nálam most 2 növény lesz fogyasztási célból elvetve, az egyik a téli vajfej saláta, a másik pedig a galamb-begy saláta. Ezeket ide le fogom szórni ebbe a mulcságyásba, hát látjátok azért elég szép nagy magas ilyen levélmulcs ágyás van itt. Ez valószínű tavaszra ennek a jelentős része azért el fog tűnni. Első lépésben mindenképpen el kell takarítanom, és a föld felszínre kell vetnem. Nem így bele a mulcsba, hanem a föld felszínre fogok vetni. Hát figyelnem kell itt a vetésnél, mert ez a 2, ez torma. A jövő évi torma termésem belőlük várható. Emiatt kicsit figyelnem kell, hogy mit és hogyan vetek. Hátulra én méret szerint fogok most vetni, meg hogy melyik mennyire szárazságtűrő. Mert ott hátul, ott azért annyira sok nedvesség nem éri a földet. Szóval, hogy melyik mennyire szárazságtűrő, azt fogom oda hátulra vetni. A kapor az sajnos egy nagyon nehezen szárba szökkenő növény, ezért rengeteg magot kell vetni ahhoz, hogy legyen értelmezhető mag, értelmezhető palántánk, meg értelmezhető növényünk. Ezért én az egész zacskónyi kaprót oda hátulra most elvetem, utána vissza is temetem. Jön a póréhagyma, mivel ezt palántának szánom, ezt viszonylag sekélyen vetem, de ugyanúgy a sűrűségre kevésbé figyelek, hisz ezt majd át fogom palántázni. A tél alávetés előnye, hogy ha szabadföldi termesztésbe gondolkodunk, akkor mondjuk úgy a természetnél jobban nem tudja senki sem meghatározni, hogy mikor mit kell vetni, és mikor melyik fog szárba szökkenni. Következő lépésbe jön egy kis saláta, téli vajfej saláta, mivel ezt majd át fogom palántázni, ezért csak így megszórom a talajt. Utoljára jön a galamb-megy saláta, azt viszont innen szeretném elfogyasztani, szó szerint ez lesz a termő helye. Ez nem túl sok, ezért csak óvatosan szórom meg. Kicsit mélyebbre vetem, mint szokás, mert ezt szinte a talaj felszínre is lehetne vetni, de mivel jönnek a fagyok, azért kicsit most egy olyan 3-4 centire vetettem el, hogy minél szebb és jobb növényeim legyenek. Utána természetesen ezt is vissza temetem, és óvatosan elkezdem visszatakarni levélmulccsal, és aki jó szemlélő, az látja, hogy bizony itt van bőven diófa levél is. Én már nagyon sokszor mondtam, hogy ne féljünk a diófa levéltől, ugyanúgy alkalmas lehet levélmulcsnak, mert mire ezek szárba szökkennek, annak az anyagnak, a növekedésgátló anyagnak a jelentős része az el fog tűnni innen a talajból is, meg a növényből is.
Természetesen, ha nem volt eső, ajánlom, hogy belocsoljuk, de most, mint látjátok, azért elég nedves volt még a föld is, meg ez a múlcsanyag is, szóval nagyon nem gondolkodok locsolásba, így hagyom, és jövő tavasszal megvárom, hogy mi kell ki belőle, remélhetőleg minden, és tudok majd palántát szedni innen, hagymapalántát, póréhagymapalántát és salátapalántákat, amiket máshova kicsit nagyobb törődéssel át tudok majd ültetni. Szóval nem kell félni a télalávetéstől, lehet még sárgarépát is tél alá vetni, vannak olyan sárgarépák, pontosítok, amit lehet tél alá vetni, de például szerintem a földi cseresznye is ugyanilyen, amit lehet tél alá vetni, és ezzel egy kicsit meg tudjuk gyorsítani a növényeinknek a fejlődését. Arra azt ne várjátok, hogy ez előbb fog teremni, mint mondjuk bármelyik nagy áruház, ahol üvegházakba termesztik, hanem tényleg ez a szabadföldi veteményezésnek az egyik előnye. Lehet, hogy tél alá vetsz. Hogyha esetlegesen olyan fagyok jönnek tavasszal, ami esetleg a fiatal palántáidat tönkreteszi, akkor, vagy a fiatal növényeidet tönkreteszi, akkor érdemes takarással, egy tájlonnal, vagy fátyolfóliával védeni. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!